Pásztortűz mellett. Az égen ragyognak a csillagok. A gulya lepihent már. A kutyák megették a vacsorát, a gulyás egyedül ünnepli születésnapját. Ül a pásztortűz mellett, hallgassa a csendet. Gondolatai visszaszállnak gyerekkorára, mikor még az apja hozta ki a pusztára. Olyan kicsi volt, a fűből ki sem látszott, nem ismerte még a pusztai világot. Hát mikor apja jelentette, itt kell maradjanak éjjelre. Sírva ment hátra, hogy az apja ne lássa. Mi lesz vele az éjszakába? Mi lesz, ha nem világít majd a petróleumlámpa? Hamar rájött, semmitől nem kell félni. Itt van az apja, mindentől megvédi. Egyszer csak sötét és csend lett. A tücskök húzták az éjjeli muzsikát, emlékszik jól, kialudta magát. Az apja délelőtt keltette. Keljél, mert mindjárt megint este. Nem álmodott, csak pihent. Akkor már tudta, ez a világ egy szent. Tetszett neki, ahogy a kutya bánta jószággal, ahogy a gazdáját szolgálta, ahogy az apja vadászott vele. Érezte, a puszta lesz az ő istene. Ahogy nőtt, éjjel-nappal járta a határt, mindent megcsodált. Egyre inkább a jószágot kereste, mert legjobban azt szerette. A sors elég hamar jószág mellé vetette, de neki ez kell, érezte. El is telt már hosszú évek sora, pásztorévek lajstroma. Most itt ül egymagába. Boldogan tekint vissza gyerekkorára. Most, ha újra születne, ugyanígy tenne. Ugyanígy pásztor lenne. Ősi vér csörgedezik ereibe, pásztor volt az összes felmenője. Hogy lesz-e neki utódja, vagy ő lesz az Isten utolsója. A sors annak megmondója.